térjünk rá arra, hogy hogyan jutott el odáig, hogy akkor erre is fejlesztünk valamit. Úgy jutottunk el erre egyébként, hogy foglalkoztunk a különböző betegségekkel a környezetünkben is, és ugye tudjuk, hogy ugye 50% körül van a szív- és érrendszeri problémákban az elhunytak, elhalálozások száma, és hogy hát ha lehet segíteni az embereken, most már akik a természetes készítmények felé fordulnak mindinkább, én persze nem vagyok gyógyszerellenes, semmi, de mindenkinek ugye joga van eldönteni, hogy melyik irányt választja, és akkor kezdtünk el kutatni ezek után irodalomkutatással, meg mi magunk is, és ebből hoztuk össze ezt a készítményt, ami tartalmaz betaint, B6, B9, B12 vitamint, terminália cebulát és krómot. Tehát ezek azok az összetevők, amik segítik kiüríteni a felesleges homociszteint a szervezetből. Lecsökkenteni a szintjét, igen. Na most megkérdezheti valaki, ennél érdekesebb az a kérdés, hogy meddig szedje. Na most nyilvánvaló, hogyha ezt a homocisztein vérvizsgálatot nem tudja csináltatni azért mindenki havonta, akkor például, ha a vérnyomása csökken, cukorszintje csökken, akkor koleszterin szintje csökken, tehát bármilyen jelenség föllép, akkor lehet, hogy valószínű, hogy ez csökken, utána nem célszerű tovább szedni, például. Viszont van egy minimális mennyiség, ami kell a hatékonysághoz, a 3x1, ez egy ajánlott mennyiség, naponta 3x1, mindegy, hogy étkezés előtt, közben vagy bármikor, és akkor ez segíteni képes, hát általában hetek, de van mikor hónapokon keresztül, mert azért a szív- és érrendszerhez hozzányúlni, hogy ott valami nagyon gyors változást idézzünk elő, a gyógyszerek azok lehet, hogy ilyenek, de ez azt nem produkálja. Hát ez egy étrendkiegészítő, ennek más a hatásmechanizmusa. Mi erre ajánljuk, hogy régében ez egy B-vitamin komplex, ugye króm, tehát magyarul, ha valakinek szednie kell B-vitamin komplexet vagy krómot, akkor azt nem kell megvennie, hanem ezáltal gazdaságos, ha ezt veszi meg, mert akkor az meg van oldva a szervezetébe. Hát meg ráadásul ugye mindig elmondom én is a komplex termékek kapcsán, hogy a komplex termékek azért praktikusabbak, mert nem mindegy, hogy azokat a hatóanyagokat, amire a szervezetnek szüksége van, hány helyről csipegetjük össze. Igen. És ráadásul itt ugye az arányok is nagyon fontosak, hogy miből mennyi van, ami egymás hatását növelni képes. Tehát ugye a lehető legjobbat hozzuk ki, a legkisebb adaggal a legnagyobb hatékonyságot, ebben szerintem a kombinált termékek verhetetlenek. Igen. És abban is, hogy sokkal kevesebb segédanyagot juttatunk a szervezetbe, mert hát ahhoz, hogy valami kapszulába, tablettába legyen, abban mindig van segédanyag, és arra is lehetünk allergiásak. Úgyhogy ez mindenképpen szerencsés konstrukció így.